Sziasztok! Ha csekkolni fogom a videóimat, hogy tévén mennyire lehet normálisan látni, nézzük ezt. Amúgy tök jó, szerintem én lehet is látni. Jó. Io solo sé que mutaron. Not bad. No comment. Hát amúgy ezt telivel írtam, azt akartam írni, hogy egy lány akkor kap rózsát, az sír, egy hű akkor kap rózsát, ha meghal. Csak kicsit elírtam. Na mindegy. De úgy ez is tök jól átjön, meg így minden, úgyhogy jó. My head is... Ja. Ez amúgy depressziós zene, csak így volt kedvem, na mindegy. Jól átjönnek amúgy, ez mi a Ja, és amúgy még majd szeretnék mutatni, srácok. Kedves Dominik, nem tudom, hogy mi a faszért kellett lekopiznod a KBD-t, mert ezt én találtam ki, és van egy 1 éves videód, de én is már raktam ki egy éve egy videót, csak nem ezen a csatornán, a másik KBD Krises csatorna le lett törölve, úgyhogy kap be, Dominik, hogy kopiznod kell. Mindegy. Sziasztok!